Oké, meg vagy hívva. Várj. Ott. Join. Mondom. Join. Ezek a maszkossal az biztos jó cucc. Van egy ilyen alapbúgás. Nem tudom, ez micsoda. Akkor C. Egy, 3, 2, 1, van. Szavazni kellett volna. Hát igen. Jó van, hallod, most látom először a játékot. Szerinted ismerem? Ez az. Bencinek adom a pontocskát. Ja, egy Megint millió. egyet. Melyik vagyok? Ja, megvan. Mi a faszom az a bomba? Jaj. Vedd már föl, te geci. Leestél. Arra lövöldöz! Ez nem nagyon ér semmit ez a pisztoly. Ó, de! Kicsit lassan veszi be a játék, amit én akarok. Na srácok, nekem mennem kell, jó? Nem kell ventiláltad botrig. Jó. Az én vagyok? Majd jövő héten málunk. Vagy talán még este, ha fenn lesz. De nem maradunk sokat, vagy menjünk és Nem azért, hanem azt mondtad, hogy akart. Ja nem, most csak a ventilátorért menjünk, ha akarsz meg egy kicsit dumálni, maradj. Nem, megyek most. Akkor visszajövök egy olyan 20 perc múlva, srácok. Azt is tudok, akkor abban jó lesz. De legalább egy Elveszi adtam. Persze, maradj magadnak. Na, most komolyan tényleg egy olyan 20-30 perc. Motorral megyünk. Oké, 1 óra, apám mondja, hogy 1 óra, tehát 1 óra. Na, akkor mindjárt jövök. Persze. De az mi, hogy sokkal később veszi? De hát az mi, hogy sokkal később veszi be a izét? Gombokat. Nálad is? De mi? Sokkal mi? Később veszi be a gombokat, mint amit nyomok. Nem tudom. Már! Ez az... Nem most tényleg. Pusztulj már meg! Ebben játék mondjuk lökni lesz, sajnos sílet. Na, Ez egy másik játékmód. Persze. végre. Pusztulj! Ne! Picsába. Nem adom. Basz meg. 5, 4, 3, 2, 1. Egy próbálkozás még megért. Nem voltam lemaradva annyira, na.
Csak -5 szkor. Csiki, jössz be akkor? Hm? Barátomat meghívom. Most legyen, hogy életre megy? Jó volt ez így. Vagy időre menjem, vagy életre? Időre úgy, mint most. Időre? Jó. És hány perc legyen? Legyen 6. Max player az legyen 3. És így. Csiki! Várjál. Ez aztán sok never would only you. Hood plus only joy. És csak Igazán. konflikt 4. Ó, mit nyomtam? Ja? Legyen még kétszer izét a... Nem tudom, melyikit kell nálad. Hát én itt hoztam tőle játszok el. Jó. Legyen mondjuk... Mi van, nem jön haverod? Nem. Elment, nem tudom. 3, 2, 1, brawl! Melyik vagyok? Ja, ez. Nem? Mi volt? Már az elején igen. Bug. Gyere, igen már! Hey! Hogy ugrasz le? Hogy ugrasz le? Hát nem tudom, lefelé, nem tudom. De miért esek le úgy? De jövök sem. Hát, esek rajta. Pusztulj már meg! Na, hallod? Nem? Jobbik erősebbet ütsz. Lősz, tudom. Tudom. Maradj már! Nem esek le. Már most meg is haltál. Hallod? Na, végre. Fordulj már meg! Mi a faszom az a medve? Dörgölj meg! Kurva életbe! Ja. Vedd már fel, ember!
Azt még összenyúltam. Miért ugrasz le? Ja, én téged néztelek, azt hittem hirtelen, hogy ez én vagyok. De miért ott dobja? Ezt is még dobja. Megint rossz ide szerintem. Ez még így ez? Gyere, boxoljunk. De mire esel le? Mondom, hogy később veszi a gombokat, amit én nyomok. Már rég a izét nyomom, elkező irány, de ő meg úgy veszi. Hey. Shut down. Na. Mi az? Ennyi, Smile. Hát. Ez az. Amúgy a kürt az mire jó? Erre. De már is itt volt Spawn Protection. Nem tudom, hogy ez mi, úgyhogy... Persze. A piros gomba van, menj bele nyugodtan. Nem szeretnék. Itt nem, hogy bele fogok menni így is. Belemész! Nem. Piros gomba. Nem, dob már ezt. Mégis belementél. Menj bele. Hozzávágtam a küldőt. De már megnyomtam. Player one wins. Yay.